London. Az Egyesült Királyság fővárosa és egyben legnagyobb városa. Közel 10 millió lakossal, ami igencsak közelít Magyarország teljes lakosságának számához. És érdekes abba is belegondolni, hogy London kb. 59-szer kisebb Magyarországnál. Elképesztő számok. És ez a város valóban hatalmas, igazi, folyton nyüzsgő és változó világváros. Vagy talán már inkább metropolis. Felmérések alapján az itt élő lakosok közel 300 különféle nyelven beszélnek. Szerintem a városon belül elég könnyen el lehet jutni bárhová. Busszal, metróval, vonattal, gyalog. Mindenfelé keresztezik egymást a közlekedést segítő hálózatok, és eligazodni is könnyű. A 19. században az ipari forradalom miatt London területe és lakosságának száma robbanásszerűen megnőtt. Így naponta kb. 200 000 ember ingázott, és a közlekedés bizony nem volt felkészülve erre. Habár a lakosság gyorsütemű növekedése miatt megoldásért kiáltott a közlekedés kérdése, mégis csak 1854-ben fogadták el a javaslatot. A terv ellenzői attól féltek, hogy a felszínen történő nagy forgalom miatt majd beomlanak az alagutak és házakat tesznek tönkre. Vagy, hogy a rengeteg mozdonyfüst megbetegíti majd az embereket. Végül aztán 5 év alatt sikerült előteremteni az 1 millió fontot, amibe a beruházás került, és a munkálatok közel 3 évig tartottak. A megvalósításra létrehozott vállalat neve a Metropolitan Railway lett, amelyet a köznyelv MET-nek rövidített, és innen származik a magyar metró elnevezés is. A metrókocsikat 1890-ig csak gőzmozdonyok vontatták, melyek gőzét víztartályokban kondenzálták. A járatokból kémények vezettek ki, amelyeken át ventilátorok nyomták ki a füstöt a felszínre, illetve szívták be a friss levegőt. A világ első föld alatti vasútját 1863. január 10-én avatták fel, és már aznap 38 000-en használták. A legelső metrókocsikon még nem voltak ablakok, hogy az utasokat megóvják az elsuhanó falak látványától és a gyorsaság okozta pániktól. Később aztán újabb és újabb metróvonalak épültek, amiket 6 különböző cég üzemeltetett. Ennek következtében pedig nem voltak egységesek, így néha rengeteget kellett gyalogolni 2 átszállás között. És ez bizony még a mai napig is így van. Bizonyos helyeken akár 10-15 percet is sétálhat az ember a föld alatt, hogy átszálljon. Az előbb említett cégek, akik a metrókat építették, idővel megállapodtak és közösen népszerűsítették a metrót, ami ekkor kapta meg a jelenlegi Underground nevét és a jól ismert logót. Jelenleg 11 metróvonal van, melyek 272 állomást érintenek, és naponta átlagosan kb. 4 millió ember használja közlekedésre a metrókat. London hatalmas. Van itt minden, régi, a világörökség részét képező, valamint ezzel ellentétes, nagyon modern, gigantikus épületek. Romantikus hangulatú kis és nagy utcái, valamint szinte már futurisztikus részei is. Gyönyörű, hatalmas fákban és állatokban bővelkedő hatalmas parkok, de épp úgy vannak kevésbé szép és egészen kicsi parkjai.
Városnegyedek a különféle nemzetiségeknek. Olyan részek, ahol mindenféle náció él. Csendes, békés vagy éppen állandóan aktív szegletek, kinek kedve vagy lehetősége szerint. A mai videó azonban nem ezekről a dolgokról fog szólni, hanem most meglátogatok 2 múzeumot, amik igazán közel vannak egymáshoz. Íme a Természettudományi Múzeum, ahová ingyenes a belépés, és kívülről számomra úgy néz ki, mint egy kastély vagy egy nagy katedrális. Belépve ez a hatalmas bálna csontváz lóg az ember feje fölött. A múzeum 1881-ben nyílt meg, és közel 70 millió az élettel és a földdel kapcsolatos kiállított tárgy látható itt. Szerintem ezt a mennyiséget szinte elképzelni sem lehet. Vannak itt növények, rovarok, ásványok, állati preparátumok és modellek a legapróbbtól a legnagyobbig, valamint rengeteg dinoszaurusz és őslénycsontváz. Ha valaki igazán érdeklődik a dinoszauruszok iránt, akkor ez a múzeum tökéletes választás. Ugyanis itt rengeteg különféle dinoszaurusz csontváz került kiállításra. Továbbá ezek az élethű nagyságú mozgó és hangokat kiadó dino modellek. A múzeumnak vannak olyan részei is, ahol a különféle ma is élő állatok elődeiről vagy az adott faj kihalt ágairól olvashatunk és láthatunk kisebb és nagyobb maketteket. Például itt van néhány az elefántok közül, vagy az orrszarvúak és még sok-sok más állat. Betekinthetünk a mélytengeri élet sokszínűségébe és a hüllők világába. Vagy akár abba, hogy az otthonunkban is mennyiféle állat és rovar élhet, amikről nem is tudunk. Olyan hatalmas ez a múzeum, és annyi, de annyi érdekes dolog van itt, hogy több órát is el lehet tölteni idebent. Most éppen csak egy picit mutattam nektek belőle, de bőven akadna még mit mesélni és mutatni. De most inkább menjünk át a kb. 5 perc sétára lévő tudományos múzeumba. Meg is érkeztünk ebbe a szintén hatalmas múzeumba, amit 1857-ben alapítottak, és kb. 300 000 kiállított tárgyat láthatunk itt, amelyek szépen bemutatják a tudomány fejlődését a technológia és az orvostudomány ágazataiban. Itt egy hatalmas méretű, kezdetleges gőzgépet láthattok, és ez a példány a legrégebb óta fennmaradt első modell. Ahogy a múzeumban sétálva halad az ember, végig szemlélheti a gőzgépek evolúcióját. Ezek nélkül, a szerkezetek nélkül sosem jöhetett volna létre az ipari forradalom, a függőség a fosszilis tüzelőanyagoktól, a hatalmas technológiai fejlődés, és úgy egészében az a világ, amit a mai korban ismerünk. Itt láthatjátok James Watt élethűen berendezett műhelyét mindenféle szerszámokkal és alapanyagokkal. Aztán egy nagy ugrás, és már is itt vagyunk az űrkutatás világában. Az első rakétákat több ezer évvel ezelőtt a kínaiak készítették. És ezek olyan tüzes nyilak voltak, amiket puskapor hajtott. Később aztán különféle nemzetek ezt tovább és tovább fejlesztették, még nem az űrkutatásban is felhasználták űrrakéták kilövésénél. 2015-ben 2 űrhajós ezzel az orosz gyártmányú űrhajóval utazott a nemzetközi űrállomásra és onnan vissza. Olyan pici ez a szerkezet, hogy kucorogva éppen csak elfér benne 2 ember.
Láthatunk itt többféle űrutazáshoz használt járműveket, felszereléseket, ruhákat, és bepillantást nyerhetünk az utazáshoz szükséges előkészületekbe, felszerelésekbe, és tulajdonképpen mindenbe, ami egy ilyen küldetés során felmerülhet. Ez itt az Apollo 10, aminek fő célja a Holdra szállás feltérképezése volt, és 3 ember utazott ezzel a kis járgánnyal. A most látható rész a bolygókkal nekem nagyon tetszett. Ezeket a szép égitest modelleket szemlélve hallgathattunk információkkal teli előadásokat a különféle bolygók tulajdonságairól és jellegzetességeiről. De egyébként szerintem csak úgy nézni őket is nagyon-nagyon jó volt. Ebben a múzeumban szerintem rengeteg dolgot megtudhatunk a gőzmozdonyokról, motorokról és az autóipar fejlődéséről. Egy külön sétány van a rég elmúlt, a közelmúlt és a jelenkorban megalkotott mindennapos használati tárgyakról, külön korszakokra bontva. Számomra ez a rész is nagyon érdekes és elgondolkodtató volt. Egyrészt azért, mert belegondoltam, és láttam az emberi kezek munkáját. Más tekintetben pedig, hogy hogyan változnak a tárgyak, és miként alakult át az életmódunk, és ezáltal a szokásaink, az életvitelünk, és mi magunk is. Arra gondoltam, hogy a technikai fejlődés, ami az életünk könnyebbé és kényelmesebbé tételére hivatott, mégis miként veszi el tőlünk az emberléptékű élet normáját. Talán ez egy kétélű fegyver, amivel most már azt hiszem, hogy folyton csak magunkba szúrunk, mert nem mértékkel és nem jól használjuk. Az itt látott rengeteg modernkori műanyagtárgy láttán belegondoltam abba is, hogy az 1800-as évek vége felé megalkotott műanyag, amiben egyébként a feltalálók az élővilág védelmének lehetőségét látták, miként vette át szinte teljesen az összes többi korábban használt anyag szerepét. Ma már szinte minden műanyagból van, vagy van benne, nyomokban tartalmaz, azzal van borítva. És az élet fintora, hogy pont ez az egyik dolog, ami az ember és a természet betegeskedését okozza. Csodálatos és érdekes volt ez a múzeum, és nagyon különleges volt az orvostudománnyal, genetikával és betegségekkel foglalkozó rész is. Ez a helyszín is egy több órás, igazán érdekes programot kínál. Nekem az előbb meglátogatott 2 múzeumnál egy kicsit jobban tetszik a British Múzeum, ahol a világ különböző részeiből összerabolt kincseket, szobrokat és egyéb érdekességeket tekinthet meg az ember. Szóval összegezve, mindegyik múzeum igazán érdekes, és mindegyikbe ingyenes a belépés. London belvárosában sétálva, ugyanúgy, ahogy talán minden más városban is hasonlóan van, léteznek a forgalmas, emberekkel teli utcák, és mögöttük a csendes, nyugodt kisebb utcácskák. Én szeretek néha ezeken a csendes részeken sétálni, és van számomra egyfajta bája ezeknek a sokféle, mégis tipikus angol házaknak. És amíg itt sétálok, mesélek nektek arról, hogy miken gondolkodtam az elmúlt napokban. Úgy érzem, hogy valamikor néha, valamikor gyakrabban, csak úgy öntudatlanul átsuhanunk az életen, a saját életünkön. És minden nap annyi, de annyi, olyan nagyon sok dolgunk van, hogy elfelejtünk ott lenni az adott pillanatban, a jelenben. Elfelejtünk élni és élvezni az életet. A percek, az órák, a napok, a hónapok, az évek csak úgy repülnek, suhannak. Pedig kicsiként még megvolt, ott volt az a pillanat és időszak, kinek hosszabb, kinek rövidebb, amikor megvolt.
Jobb esetben talán mindenkinek van olyan emléke vagy emlékei, amikhez egy pillanatra elcsendesedve vissza tud nyúlni. És teljes átéléssel azt mondani, az voltam én, az vagyok én, az akarok lenni. Vagy ha ez éppen nem megy olyan egyszerűen és könnyen, akkor csak nézz ki az ablakon, vagy menj ki egy parkba, mezőre, erdőbe, vagy bárhová, ahová csak tudsz, és jól eshet. Figyeld meg, hogy milyen szép a fa törzse, az ágai és levelei. A fű, ha van virág, akkor az. Az ott lévő dolgos rovarok, madarak. Esetleg játszadozó állatok, gyerekek, mert ők még mind a jelent élik. Engedd hát meg magadnak, hogy te is átéld azt, amit ők. Hogy épp úgy rácsodálkozz a világra, mint aki most lát, hall, érez először. Minden annyira él, élettel teli és színes, izgalmas. Csodaszép, ahogy süt a nap, ahogy vonulnak a felhők, és az ég is, bármilyen színe is van. Minden csodálatos, és te magad vagy a legcsodálatosabb. Köszönöm, hogy velem tartottál. Jövő héten innen folytatjuk. Legyenek csodálatos, örömteli napjaid! Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és ha kíváncsi vagy a folytatásra, akkor iratkozz fel.